sétáltak meg, ugye, ahol láttam a diákjének is. Szerintem az meg azt kellett volna. Na kérlek szépen, erről beszéltem, szépen elhúztak itt a szélegyére. Én lestoppolom, azt hiszem. Vajon kint rejt ez a kamion, hölgyeim és uraim? Onnan mit? Jaj, ne! Megkívánjuk! Van ám paradicsom. Mert nem látom azt meg. Hát ugye mondd meg. Hát ugye tényleg van ott valami, akkor átúrok oda szaladok. Vannak a kövek, van, hogy minek szaladni. Közben a kamionok újabb köröket rúgnak, mi áramlani szépen lestattyogunk a pályáról. Nem kapszott megérdem ez a film, mert annyi örömet okozott nekik, és annyi munkája van benne, tényleg. Én elhatároztam, hogy én most nagyon durván lehet, hogy fogok. Még barátomnak se adom oda. 2 év múlva, ugye VB megint, akkor még 19-ben indulhatunk, és akkor kinkap, és vagy gyerek. Hát ha lesz följön már. Addig szponzorgat, figyelj, 2 év alatt szponzorgál, csak tudod. Rendesen van benne vizsgális tojás,